Sziasztok! Egy korábbi videómban azt néztük meg, hogy hogyan működik az FM rádió. Ezt a témát tovább fűzve arra gondoltam, hogy építek is egy FM rádióvevőt, egyrészt, hogy kipróbálhassam az új forrasztópákámat, másrészt, mert úgy gondolom, hogy nincs is jobb munka annál, mint megépíteni valamit, amit aztán akár használni is tud az ember. A kitet az IC Station nevű oldalról rendeltem, és bár nem voltak vele kapcsolatban nagy elvárásaim, azért a végeredmény igazából nem is lett vérlázítóan rossz. Nyilván a cucc hangjának semmi köze nincs a hi-fihoz, annál is inkább a lo-fihoz, viszont meglepően jó minőségben szólal meg a fejhallgató kimenetén, jó a szelektivitása és az érzékenysége, és még a kezelhetősége is elég jónak mondható. Ráadásul nem tudom ti, hogy vagytok vele, de én a 2000-es évek eleje óta, amikor is megjelentek az átlátszó házzal rendelkező kütyük, mint például az Apple iMac, szóval azóta nekem valahogy ez az átlátszó tech beakadt, tehát akármilyen munkát is fogok végezni, azt utána rádióhallgatás közben akár csodálhatom is, vagy éppen méltatlankodhatok miatta. Na de nem is húznám tovább az időt, a főcím után ismét egy DIY projekt fog következni, ezúttal egy FM rádió kit. A projekt kivitelezéséhez egy forrasztópákára, forrasztóra, pákahegytisztító fémgyapotra, oldalcsípőfogóra és jó sok fogyasztószerre van szükség, na meg némi kézügyességre. A forrasztáshoz a Secure SQ D60 mini forrasztópákát használtam, amivel 100%-osan meg voltam elégedve. Az olcsó Weller pákámra köröket ver rá a használhatóságban, ami inkább a Wellerre nézve szégyen szerintem, már hogy ilyen használhatatlan terméket dobtak a piacra, ilyen patináns névvel. A Secure pákához egyébként rendeltem mindenféle formájú és méretű pákahegyet is, így mindig az adott feladathoz tudom igazítani a pákámat. A pákahegy méretét, ami ugyebár összefüggésben van annak az úgynevezett hőtehetetlenségével is, mindig az alkatrész mérete, az alkatrész környezete és a hőelvonó felület nagysága szerint kell kiválasztani, ellenkező esetben vagy nem tudunk vele hatékonyan dolgozni, vagy szélsőséges esetben tönkre is tehetjük az adott alkatrészt, illetve a forszemet a nyáklapon. A cél általánosságban az, hogy az egész forrasztási művelettel 1-2 másodpercen belül végezzünk, de azt is biztosítsuk, hogy megfelelően erős kötés alakuljon ki a forrasztón, az alkatrész lába és a nyáklap forszeme között, úgy, hogy eközben egyiket se tegyük ki túlzott hősoknak. Először is nézzük meg, hogy mit tartalmaz maga a kit. Az FM rádió háza lézervágott akrilból készült, amit a szerelés végén kell majd összelegóznunk. Nem tudom hangsúlyozni, hogy mennyire idegesítő dolog az ilyen elemeket megszabadítani a védőpapírtól és összeszerelni, de ha minden jól megy, ezt csak egyszer kell megtennünk. A következő zacskóban az elemtartó, az antenna, a forrasztandó nyáklap, a mikrokapcsolók, a lítium-ion akú töltőelektronikája, a különböző csatlakozóhajzatok, valamint a beforrasztandó alkatrészek vannak ömlesztve. Egy külön csomagolásban megtaláljuk a rádió lelkét, az előre összeállított FM rádió modult és a hozzátartozó kijelzőt. Ezzel nem lesz sok dolgunk, ami jó hír a sok apró felületszerelt alkatrészt figyelembe véve, amiből megépítették. Találunk még a csomagban egy összeszerelési útmutatót az alkatrészlistával és a rádió sematikus ábrájával. Az utasítások jó angolsággal vannak leírva benne, és viszonylag könnyen követhetőek. Végül találunk a csomagban még bronz távtartókat is a végső összeszereléshez, valamint egy nem éppen tekintélyes méretű hangszórót. A rádió egy 18650-es lítium-ion akucellával működtethető, amit a csomag nem tartalmaz, ezért ezt külön kell beszereznünk. Az alkatrészek beforrasztását érdemes a fekvő alkatrészekkel kezdeni, majd az álló alkatrészekkel befejezni. Ezen belül is mindig a legkisebb méretű alkatrészekkel érdemes kezdenünk, majd aztán egyre haladunk a nagyobb méretűek felé. Ennek megfelelően a forrasztást a 2 felületszerelt alkatrésszel kezdtem el. Az egyik a rádió erősítője, a másik pedig a micro-USB csatlakozó. Talán ez az a 2 alkatrész, ami miatt kezdőknek elsőre rémisztő lehet a kit összeszerelése, de az LM4863N erősítő IC egy viszonylag nagyméretű alkatrész, szóval ezzel nem lesz különösebb probléma. Ellenben a micro-USB hajzat már sokkal keményebb diónak ígérkezik.
Szóval kezdjük a forrasztást a Texas Instruments LM4863-assal, ami egy 2x2,2 wattos sztereó erősítő és egy eléggé standardnek mondható cucc az ehhez hasonló audio eszközökben. Egyáltalán nem mindegy, hogy milyen orientációval forrasztjuk be ezt az alkatrészt a nyáklapba. A nyáklapon megtalálhatjátok az IC sematikus ábráját egy U alakú bevágással. Ez jelzi azt, hogy merre kell állnia az IC-nek. Az IC-n ez a jelölés egy pötty az egyes láb mellett, szóval ennek a pöttynek az U alakú bevágás felé kell néznie. A forrasztás előtt elő kell készíteni a nyáklapot, ami azt jelenti, hogy az IC forszemeit jó alaposan bekenjük fogyasztószerrel, vagy ahogy angolul mondjuk flakszal. Olyan nem létezik, hogy túl sok fogyasztószer, szóval ne sajnáljátok, mert ebben az esetben a sok jobb, mint a kevés. A fogyasztószer feladata eltávolítani a forrasztandó fémfelületekről az oxidációt, illetve elősegíteni azt, hogy a forrasztón egyenletesen megfusson az alkatrész és a forszem között. Egy ilyen alkatrész beforrasztásához a flux elengedhetetlen, de igazából mindenhol lehet és érdemes is használni. A fogyasztószer abban is segít, hogy a sűrűn elhelyezkedő lábak között ne alakuljon ki úgynevezett ónhíd. Mivel ezt a rádiót azért nem az örökkévalóságnak készítem, ezért nagyobb mennyiségben én csak a felületszerelt alkatrészeknél használtam. A kivitelezési módszer, amit követtem, az volt, hogy az IC egyik lábát lazán odaforrasztom az egyik forszemhez, így képes leszek még az IC pozícióját korrigálni, amennyiben ez szükséges. Ezután az ellentétes oldalon is odaforrasztok egy lábat, majd ha az biztosan jól áll, akkor az összes lábat véglegesen beforrasztom. A fogyasztószer a forrasztás közben erős füsttel párolog, ezért érdemes ezt egy jól szellőző helységben, esetleg ventilátoros elszívó mellett csinálnotok, mert nem igazán jól letüdőzni a felszabaduló gőzöket. Az alkatrész lábait egy csipes segítségével egy vonalba pozícionáltam a forszemekkel, majd az előbbieknek megfelelően beforrasztottam. Próbálkoztam a húzásos forrasztási technikával is, ami elég jól sikerült, mert csak néhány ónhídat sikerült vele képeznem. A fogyasztószer itt is segített, mert nélkül ez a forrasztási technika elég rosszul működne. Természetesen ilyen esetben a kiforrasztó harisnyával könnyen meg lehet szüntetni a rövid zárakat a lábak között. A végeredményt érdemes egy nagyító alatt is megvizsgálni, hogy minden láb tökéletesen le lett forrasztva, illetve hogy biztosan nincsenek-e rövid zárak a lábak között. Végül a visszamaradt fogyasztószert izopropil alkohollal eltávolítjuk. Ezután következett a micro USB ajzat beforrasztása, amelynek már sokkal magabiztosabban álltam neki az előző tapasztalatokból kiindulva, pedig sokkal nehezebb, mert sokkal sűrűbben vannak a kivezetései, és azok apróbbak is az erősítő IC lábainál. Csak halkan jegyezném meg, hogy a töltőelektronikán is van egy gyárilag beforrasztott micro USB ajzat, amit ebben az esetben semmire nem fogunk használni. Hogy miért nem úgy tervezték meg ezt a rádiót, hogy a már amúgy is rendelkezésre álló USB ajzatot használhassuk töltésre, az számomra rejtély. Így teljesen feleslegesen szivatjuk magunkat a beforrasztással. Minden esetre itt most nem gyakorolgattam a húzásos forrasztási technikát, hanem megpróbáltam szépen egyenként beforrasztani a 4 kivezetést. A mechanikai szilárdság növelésének a reményében a micro USB ajzat házát megpróbáltam beforrasztani az alkatrész oldalon is. Nem lett túl szép a végeredmény, de remélhetőleg így, hogy két oldalról is fogja a forrasztás, sokkal tartósabb és erősebb lesz az ajzat rögzítése. A felesleges fluxot itt is alkohollal eltávolítjuk. A következő lépés az ellenállások beforrasztása volt. Az ellenállások értékét és tűrését színgyűrűkkel jelölik magán az alkatrészen, amit valaha fejből tudtam, de bevallom férfiasan már sajnos elfelejtettem. Ugye manapság nem a lexikális tudás az érték, hanem hogy meg tudjuk-e fogalmazni a megfelelő kereső kifejezést angolul a Google-nek, szóval természetesen erre is van egy alkalmazás, amellyel kideríthetjük a színkódok alapján, hogy melyik ellenállás hová való. A nyáklap alkatrész oldalán az úgynevezett silk screenen elég részletesen fel van tüntetve, hogy minek hová kell kerülnie, szóval ha tudjuk a helyes értékeket, akkor már nagyon nehéz eltéveszteni azt, hogy mit hova forrasszunk be. Az alkatrészek lábait a nyáklapba helyezés után és a forrasztás előtt enyhén meg szoktam hajlítani, így azok nem esnek ki a furatokból, amikor megfordítjuk a nyáklapot a forrasztáshoz. Természetesen a silk screen
annak a megállapításában is nagy segítség, hogy melyik az alkatrész és melyik a forrasztási oldal a nyáklapon, mert hát ez sem mindegy. Ha meg vagyunk a forrasztással, akkor az oldalcsípő fogóval az alkatrész lábak feleslegesen kiálló végeit közvetlenül a forrasztás vonalában lecsípjük. Következő a fülhallgató jack ajzatának a beforrasztása volt, amely viszonylag egyszerű. Érdemes először csak egy lábot beforrasztani, azután a helyére nyomni az alkatrészt, és amikor az teljesen hozzásimul a nyáklaphoz, akkor vélekesre forrasztani az összes többi lábat. Jöhetett a töltőmodul beforrasztása, amelyet egy tüskesor rögzít a főáramköri lapunkhoz. Ehhez a mellékelt tüskesort méretre kell vágnunk. Én egy kis maszkoló szalaggal rögzítettem a tüskesort a beforrasztás idejére, de érdemes erre egy úgynevezett Kapton szalagot használni, amely biztosan hőálló. Nos, nekem ilyesmi nincs itthon, és a Lidl-is maszkoló szalag ebben az esetben teljesen jól működött, mert bevallom, nem egy elegáns módszer. De hát magyar vagyok, nem turista, szóval egy kis szigetelő szalaggal és egy sarok csiszolóval bármit meg tudunk oldani, ugye? Innen is csókoltatom azt a szomszédomat, aki minden vasárnap reggel 8-kor óramű pontossággal beröffenti a sikítót. Ezután a rádiómodul ajzatát kell beforrasztani, ami pont egy kivezetéssel többet tartalmaz, mint ahány furat van a nyáklapon, tehát egyet le kell csípni belőle. Ez kíván némi szerencsét, mert nekem is sikerült a keleténél többet levenni ebből a csatlakozóból, de végül ki tudtam javítani a dolgot. Ezután még a töltőmodul maradék 2 tüskéjét is beforrasztottam, majd a töltőmodult a tüskére helyeztem, és azokat is leforrasztottam. El is fogytak a fekvő alkatrészek, szóval rátérhettem az álló komponensekre. Az első ilyen a monolit kerámia kondenzátor beforrasztása volt, majd az elektrolit kondenzátor következett. A kerámia kondenzátort mindegy, hogyan forrasztjuk be a nyáklapba, de az elektrolit kondenzátornak van polaritása, tehát figyelnünk kell arra, hogy melyik láb hol megy. A nyáklapon akkurátusan jelölve van, hogy a kondenzátor negatív lába melyik furatba kell, hogy menjen, a kondenzátor oldalán pedig egy csíkkal jelölik a negatív pólust. Ennek a kettőnek egybe kell esnie, különben füstölés és nem működés lehet a dolog vége. Nem is maradt más hátra, mint a mikrokapcsolók beépítése, és gyakorlatilag készen is vagyunk. A következő lépésként az elemtartót forrasztottam rá az alaplapra, hogy ki tudjam próbálni a rádiót, mármint hogy legalább bekapcsol-e. Ehhez az elemtartó vezetékeit előonoztam, majd beforrasztottam őket a nyáklapba. Nagyon fontos, hogy itt is figyeljünk a polaritásra, ez is fel van tüntetve a nyáklapon. A piros vezeték a pozitív, a fekete pedig a negatív.
Amikor ezzel megvoltam, jöhetett az első gyors teszt, amelyet siker koronázott. Még 2 utolsó alkatrészt kellett a nyáknapra forrasztanom. Az egyik természetesen a hangszóró. Mivel nem sztereó rendszert rakunk össze, ezért ennek a polaritása igazából lényegtelen. Érdemes a befejező lépéseket úgy elvégezni, hogy közben az akkumulátort kivesszük az elemtartóból, mert ha szerelés közben röviden zárunk valamit, annak igen heves kémiai reakció lehet a vége. Mivel a cella eléggé szorul a tartóban, ezért elégségesnek ítéltem meg, ha csak elhúzom azt a pozitív termináltól, de ha biztosra akartok menni, akkor inkább vegyétek ki. Abból még baj sosem lett. Az utolsó alkatrész az antenna volt. A csomagban nem találtam sem csavart, sem anyát a rögzítéséhez, ezért úgy gondoltam, hogy egyszerűen beforrasztom. Itt van egyébként jelentőség annak, hogy jó minőségű forrasztópákával dolgozzunk, mert az antenna és a forszám, amelyre azt rögzítjük, elég sok hőt von el a művelet közben, és ha ezt nem képes gyorsan pótolni a pákánk, akkor nem lesz tartós vagy sikeres ez a forrasztás. Érdemes itt is a fogyasztószert bőségesen használni, amit én sajnos elfelejtettem, és látszódik is, hogy ez a forrasztás nem is ment olyan simán, de ennek ellenére a Secure pákája becsülettel állta a sarat. Ezzel az elektronika készen is állt a végső próbára. Ezután következett a rádió házának az összeszerelése, amelyet eléggé elnagyoltan taglal a kithez adott leírás. Megmondom őszintén, kevés ennél idegesítőbb dizájnnal találkoztam. A ház összeszerelése nekem körülbelül 40 percbe telt, ami jól mutatja, hogy mennyire nem egyértelmű azt összelegózni. Természetesen elismerem, hogy lehet, hogy bennem van a hiba, és nem rendelkezem a gyors összeszereléshez szükséges deduktív logikai képességgel. Addig a dolog viszonylag egyértelmű, amíg a rádió elektronikáját, illetve a hangszorot rögzítjük. Utána már egy kicsit bonyolultabb a helyzet, ráadásul minden nagyon passzántosan kerül bele a házba, és könnyű eltörni az anyákat rögzítő füleket, szóval nem egy egyszerű a dolog. Ezért a végére sűrű anyázások közepette minden összeállt. Ahogyan arra számítani lehetett, a rádió nem valami jól szól a beépített hangszóróján keresztül. Mély hangok egyáltalán nem jönnek ki belőle, de ha nem zenét akartok rajta hallgatni, hanem például híreket vagy beszélgetős műsorokat, akkor viszonylag hangosan és tisztán szól. Bár pontosan nem mértem le, de teljesen feltöltött akkuval olyan 10-12 órán keresztül biztosan tudjuk hallgatni. Egyébként a rádió szelektivitása és érzékenysége nagyon jónak mondható, és a fejhallgató kimenetéről hallgatva pedig egész jó minőségű a hangja is. A kijelzője a háttérvilágításnak köszönhetően még sötétben is jól olvasható. A frekvencia
és a hangerő állása mellett képes kijelezni a befogott rádióadó jelének az erősségét is, bár ezt eléggé elnagyoltan teszi. Gombnyomásra képes az összes elérhető rádióadót tárolni, amelyeket kikapcsolás után is megőriz, de természetesen manuálisan is kereshetünk vele. Amit viszont nem teljesen értek, hogy miért csak teljesen kikapcsolt állapotban lehet tölteni az akkumulátorát, tehát vagy szól a rádió, vagy az aksit töltjük, a kettő egyszerre nem megy. A rádiót át lehet állítani, hogy rá tudjon hangolni az úgynevezett campus frekvenciákra is, tehát akár egészen 76 MHz-től 108 MHz-ig képes a rádióadásokat befogni, illetve ki tudjuk teljesen kapcsolni a háttér világítását is, hogyha ezt szeretnénk. Természetesen minden ezzel kapcsolatos infót, trükköt és tippet megtaláltok a kit leírásában. Összességében ez egy egyszerűen megépíthető projekt, és akár kezdőknek is ajánlanám, amennyiben a két felület szerelt alkatrész nem rettent el benneteket. Ha van kérdésetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor tegyétek fel azt a videó alatt, vagy a Discord szerveremen. Amennyiben tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig még nem tettétek meg, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt a Patreonon, PayPalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket!